A mai videóban Halloweeni, illetve őszi dekorációkat fogok elkészíteni nektek. Remélem tetszeni fognak az ötleteim, és ha netán ti is elkészítenétek párat, akkor küldjétek el az Instagramomra, hogy láthassam, hogy mit készítettetek el. Na de ne is húzzuk tovább ezt, és nézzük meg, hogy mik fognak kelleni a dekorációkhoz. Egy-két szellemfüzérhez kelleni fog egy fehér madzag, hungaracellgömbök, géz és fekete filctoll. A gézt körülbelül 20-25 cm hosszúságra vágjuk, majd a fejet ragasztóval rögzítjük a géz közepéhez körülbelül. A szellemnyaka köré madzagot tekerünk, hogy a fej váljon el a test részétől, majd megrajzoljuk a szellem arcát. Ezután pedig alulról bevagdossuk a gézt, és meghúzkodjuk a szálakat, hogy még jobban tépett hatású legyen. Én pedig ragasztóval rögzítettem a szellemeket a fejük tövénél a madzaghoz, és utána felakasztottam a díszt. A következő díszhez egy apróbb méretű tükk fog kelleni, olyan, aminek van ilyen kis csücske a tetején, és egy arany spray festékszóró. Lefújtuk a tököt, és ez meg is száradt. Masnival díszítjük, és amint láthatjátok, én írással is díszítettem, hogy kicsit Halloween-osabb feelingje legyen. Következő pöttyös tökdíszünkhez egy nagyobb méretű tök fog kelleni. Kivágtam egy konyhai szivacsból ilyen kerek formát, és igazából más nem is kell hozzá, csak egy festék, ami bármilyen színű lehet. Én most fehéret használtam, mert ez sokkal jobban passzol a szobámhoz, mint bármilyen más szín. Utána elkezdtem bepöttyözni a tököt, ahol nem tetszett a formája, a pöttynek ecsettel javítottam rajta. Nagyon egyszerű elkészíteni, de annál szebb a végeredmény. Ijesztő pókos gyertyatartóhoz szükséges lesz ragasztóra, pókokra, én ezeket a Tigerben vettem, egy befőttes üvegre és egy gyertyára. A pókokat egyenként felragasztjuk az üvegre jó sűrűn, és amint ezzel meg vagyunk, kész is a dísz, és mehet is bele a gyertya. ajtókopogtatóhoz szükségünk lesz egy hungarocell karikára, 3 színű pamutra, egy narancs, sárga és egy fehéret használtam, én a Candy Corn színeiből válogattam a színeket.
utakat ragasztó segítségével rögzítettem és tekertem körbe a karikán, természetesen szabályos arányban az összes színt. Pedig kicsit tökdíszeket ragasztottam az ajtó kopogtatóra, de igazából használhattok bármilyen díszt, ami az ősszel kapcsolatos, és ami nektek jobban tetszik. Na és ez lenne a vége a videónak. Köszönöm, hogy megnéztetek, és ezer millió puszi. Találkozunk a következő videómban, és addig legyetek jók. Sziasztok!